Jó napot kívánok, kedves nézőink! Köszöntöm Önöket a képernyők előtt. Önök a jogászt látják, a Fix Televízió jogi magazinműsorát. Mai vendégem pedig a stúdióban dr. Farkas Dorottya, vállási mediátor. Üdvözöllek! Szervusz! Szia! Dorka, az előző adásunkban már foglalkoztunk a vállási mediáció kulturális és történelmi gyökereivel, úgymond az általános alapvetéssel, a mediáció fogalmával, definíciójával. Most azt szeretném, hogy egy kicsit közelebb lépnénk magukhoz, a szereplőkhöz, a személyekhez, és egy kicsit személyesebbé vennénk a mai témánkat. Foglalkozunk azokkal, akik oda jönnek hozzád, és tulajdonképpen segítséget kérnek. A segítségedet kérik abban, hogy normálisan, minél kevesebb vesztességgel, minél békésebben, minél kulturáltabban el tudjanak válni. Ez egyfajta megelőzés is a részükről. Nyilván ez előfeltételez egy érett gondolkodást, és a megegyezésnek valami minimumát a két fél között. Gondolom, ez nem szokott egyszerű lenni. Általában milyen lelkiállapotban érkeznek hozzád az ügyfelek? Hát ugye ez nagyon vegyes, de jellemzően sokan úgy érkeznek, hogy azt élik meg, hogy éppen valami nagy krízis helyzetben vannak, és most hirtelen nagyon összezavarodtak, és nagyon kilátástalan minden, és fogalmuk sincs, hogy mit csináljanak, vagy hogyan tovább, vagy válni fognak, vagy együtt maradnak. Szóval van egyfajta pánik hangulat, ez az egyik típus. Van, aki tényleg volt ilyen eset, hogy hétvégén hívott fel, hogy ő már kocsijába alszik egy napja, mert hogy annyira összevesztek, és hogy most akkor úgy néz ki, hogy válnak, és hogy mi lesz, és tényleg akkor teljes pánik. Aztán van, aki úgy jön, hogy már néhány hete gondolkodik ezen, már esetleg a másikkal is megbeszélte, hogy jó, akkor itt mondják ki a válást, és akkor ők egy picit úgy higgadtabban, bár nyilván félelemmel telve, meg hát szomorúan jönnek. De hogy sokszor tapasztalom ezt, hogy jellemzően tanástalanok, és nem tudják, hogy hogyan tovább. Tehát számodra ez teljesen ismerős helyzet. De mi van akkor, hogyha már régebb óta érik a felekben? Egyáltalán mennyire jellemző az szerinted, hogy a magyar házaspárok tudatos döntéseket hoznak, racionálisan készülnek a válásra, higgadtan állnak ehhez a problémához, vagy milyen arányban döntenek az érzelmek általában a te tapasztalatod szerint? Hát az érzelmek azért mindig ott vannak, mert hogy itt azért nagyon egy válás vagy egy párkapcsolat során azt gondolom, hogy nagyon sok érzelem van, úgyhogy az életszerű is, hogy mindenki érzelemmel telítődve jön el hozzám, vagy mire oda kerülnek, akkor egy érzelmek felfokozott állapotban vannak. Itt azt gondolom, hogy ez függ attól, hogy milyen, vagy melyik pár milyen régóta van együtt. Nyilván akik már 20-30-40 éve együtt vannak, egy idősebb korosztályról beszélünk, ott azért már nagyon sok életeseményen túl vannak, adott esetben felnőtt gyerekeik vannak, tehát tényleg már nagyon sok tapasztalatot gyűjtöttek. Tehát a konfliktus kezelésben is van már rutinjuk. Igen, pont ahogy mondod, hogy az élet összes területén, a saját kapcsolatukban is már mindent kipróbáltak, már mindenen túl vannak, tehát ők azért már egy átgondoltabb forgatókönyvvel szoktak érkezni hozzám, tehát ott már azért inkább határozott elképzelések vannak. A fiatal pároknál jellemző, vagy érzékelhető egyfajta kapkodás az elején. Azt látom mostanában, hogy nagyon sok a kisgyerekes páros, akik fiatalok, és ilyen egy-két, mondjuk 1 és 6 éves kor közötti gyermekkel válnak. Tehát, hogy... De a gyermekeket nem szokták behozni, gondolom. Nem, azt nem is engedném. Nem, nem engednéd? Nem. Hát azt gondolom, hogy egyrészt az semmiképpen nem tesz jót a gyermeknek, hogyha ott hallja, hogy a szülők bármilyen negatív jelzővel illetik a másikat, vagy hogy ez feszült helyzet van, tehát hogy itt semmiképpen ez nem annak a helye, hogy ott a gyermek ebből bármit megtapasztaljon. Úgyhogy visszatérve, ők szoktak még ilyen nagy pánikban lenni, hogy ráadásul ugye az, hogy egy pici gyerekkel, amikor tudják, hogy még nagyon sok van addig, amíg felnő ez a pici gyerek, hogy ezt ők hogy fogják végigmenedzselni. Hogy ugye most nagyon rossz a viszony, de el akarok szakadni a másiktól, mert mondjuk már nem működik, de közben meg össze vagyok vele kötve, és ugye a gyerek kapcsán lehet, hogy napi szinten, nyilván minél kisebb a gyerek, annál inkább egy sűrűbb kapcsolattartásra szorulnak itt a felek jellemzően, úgyhogy... Mi az, amire általában nem gondolnak a párok? Mire érdemes odafigyelni? Tehát, hogyha mondjuk a nézőknek akarunk tanácsot adni, akkor mire hívnád fel a figyelmet?
Hát én azt mondanám, pont itt a pánik kapcsán, amiről az elején beszéltem, hogy még ha úgy is érezzük, hogy most valami nagyon nagy fordulat jön az életünkbe, és kilátástalannak tűnik, akkor se hozzunk elhamarkodott döntéseket, mert hogy a későbbiekben ez sajnos sokszor kiderül, hogy nem biztos, hogy olyan jó döntés volt, akár az, hogy most én összepakolok, mert most van elegem, és én most költözök el, vagy most veszek el a másiktól valami olyan értéktárgyat, vagy bármit, vagy egy gyereket, amit, és most viszem el magammal, amit ugye később megbánnak, meg utána egy csomó másik konfliktust eredményez. Úgyhogy itt ez a legfontosabb, én azt gondolom, hogy ne kapkodjanak el semmit. Tehát ha egy ilyen élethelyzet van, akkor most már nem ezen az egy-két-három napon, vagy két héten múlik, hogy akkor ha ebbe kerültek, akkor üljenek le, beszéljék át, vegyenek igénybe külső segítséget. Tehát, hogy valahogy akkor gondolkozzanak azon, hogy jó, most látjuk, hogy ez nem működik, de akkor hogyan lehetne ezt megoldani, akkor milyen irányba menjünk, és ezt közösen kialakítani, mert én sokszor ezt látom, hogy hirtelen felindulásból úgymond, mindenki ugye itt elindul a csapkodás idézőjelbe, ugye, hogy mindenki haragszik a másikra, és akkor én ezzel tartok be a másiknak, a másik meg abban nem fog segíteni, és akkor elindul egy ilyen adókapok, ami aztán nem vezet sehova, csak általában ront a helyzeten. Volt olyan már, hogy a mediáció alatt meggondolták magukat, vagy esetleg utána kibékültek és visszacsinálták az egészet? Volt. Az mindenképp sikerélmény, igen, nem? Volt, nem közvetlenül. Uh-huh. Hát sikerélmény persze olyan szempontból, hogy azt jelenti, hogy a konfliktusaikat, vagy a konfliktus kezelésüket egy újabb szintre tudták helyezni, tehát az nagyon jó, hogy valami ott megváltozott, hogy túl tudtak lépni azon, ami mondjuk hosszú évekig nem sikerült. Meg tudták oldani azokat a kommunikációs problémákat, tehát hogy ez biztos, hogy jó. Volt már olyan, hogy elfajult a helyzet, és mondjuk kiabálásba, veszekedésbe, csapkodásba, akár fizikai agresszióba, verbális agresszióba torkolt mondjuk egy megbeszélés? Hát a fizikai agresszió szerencsére az nem olyan nem fordult elő, de ugye ezt az elején mindig átbeszéljük, hogy itt azért vannak keretek, és én nem is engedem, azért ennek vannak előjelei. Nyilván, ahogy ott ülünk és beszélgetünk, pontosan látom, hogy azt gondolom, hogy bármelyik szakember ilyenkor akkor látja, hogy ki milyen lelkiállapotban van, mikor éri el a határát, mikor túl sok neki ilyenkor, esetleg érdemes akkor egy szünetet tartani, azt tud segíteni, hogy ne kényszerítsünk valakit olyan helyzetbe, amiben láthatóan már nagyon kellemetlenül érzi magát, és akkor folytatni, amikor egy picit, akkor lehiggadtak. Másrészt meg én az elején ugye ezt meg is beszélem velük, hogy az nem fog eredményre vezetni, hogyha ha itt ugye bármilyen agresszió előkerül. Természetesen az, hogy valaki ingerültebb lesz, vagy felemeli a hangját, és indulatosabban reagál. Az természetes. Az természetes, mert ugye különböző vérmérsékletűek vagyunk. Ezt is el szoktam mondani az elején, hogy ettől ne... Tehát ezt ne vegyük zokon, ha a másik így reagál, valahogy az érzelmeket ugye ki kell csatornázni mindenkinek, úgyhogy... Veled előfordult-e már egy megbeszélés során, hogy kizökkentél, váratlan helyzetbe kerültél, vagy akár érzelmileg kijöttél a sodrodból, mondjuk megijedtél, vagy olyan szinten indulatossá váltál, hogy te kértél szünetet, vagy neked volt szükséged egy kis a sorok rendezésére? Uh-huh. Hát indulatosnak nem szoktam érezni magam, mert hogy alapvetően én azért mindig úgy nézem a helyzetet, hogy egyrészt tudom, hogy akik odajönnek, ők egy kiemelten nehéz élethelyzetben vannak. Tehát itt, ami mondjuk a hétköznapi életben az utcán nem lenne normális, tehát ha mondjuk te most úgy olyan stílusban kezdenél kérdéseket feltenni, ami mondjuk egy mediáción belül, én azt mondom, hogy nem meglepő számomra, mert tudom, hogy nagyon nehéz helyzetben van, és hogy valahogy ezt le kell vezetni, ezt a feszültséget, tehát ami ott belefér. Tehát nem, haragudni nem szoktam rájuk. Meglepő dolgok, tehát igen, szoktam kapni meglepő kérdéseket, amire mondjuk éppen nem voltam felkészülve, vagy hirtelen úgy érzem, hogy most erre nem tudok, mit kéne reagáljak, akkor persze lehet, hogy azt mondom, hogy térjünk erre vissza később, és akkor folytassuk, ha én is tudok rá valami számukra elfogadható választ adni, vagy amivel tudnak valamit kezdeni. Ez azért érdekes számomra, mert egyrészt azt látom, hogy a te részedről egy átlagnál jóval fejlettebb érzelmi intelligencia áll rendelkezésre, meg egy átlag fölötti empátia, de ugyanakkor gondolom végig megpróbálod racionális mederben tartani a dolgokat, tehát észérvekkel kereteket szabni a konfliktus helyzetben.
Hát igen, az dolga is, azt hiszem minden szakembernek, hogy ilyenkor bármilyen megállapodás aláírása előtt arra sarkalja a feleket, vagy arra figyeljen, hogy amiben ott megegyeznek a felek, az ne ütközön a jó erkölcsbe, vagy ne legyen észszerűtlen, vagy ne legyen teljesíthetetlen, de hogy itt elég tág határok vannak, tehát hogy ezt, amit mondasz, hogy mennyire legyünk racionálisak, tehát én igyekszem nem beleszólni, mert hogy tudom, hogy sokszor az, ami nekem racionálisnak tűnne, az lehet, hogy az ő életükbe kivitelezhetetlen, vagy kényelmetlen lenne, tehát hogy kár lenne azt erőltetni. Nyilván olyan, erre tudok példát mondani, mert van, amikor mondjuk valaki egy olyan kikötést tenni a másiknak, hogy vegyen fel egy konkrét vallást, vagy hagyjon el egy konkrét vallást. Most nyilván ilyet nem lehet megtenni, mert hogy ez már olyan szinten egy ilyen alapvető emberi jogba ütközik, hogy így nem lehet bekorlátozni a másikat, és akkor persze erről beszélgetünk, hogy ilyen kikötést nem tehetek, vagy melyik településen éljen, vagy melyik településen ne költözzön. Tehát, hogy tudod elkerülni a részrehajlást? Tehát, ha más nem, már gender szempontból is, tehát én férfiként lehet, hogy fenntartásokkal érkeznék egy ilyen megbeszélésre, hogy már éppen eleget vitáztam, vagy veszekedtem, vagy zátonyra futottunk, és holtvágányon parkolunk már régóta a partneremmel, vagy a feleségemmel, és akkor még egy másik nő is beleavatkozik ebbe a dologba, és akkor előtte tárgyaljam ki az intim ügyeinket, vagy a kudarcunkat adott esetben, hogy tudod meggyőzni a férfiakat, hogy nem vagy elfogult a nők szempontjából. Na hát azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó felvetés, és tényleg életszerű, és meg is értem, hogyha a férfiak néha így érzik magukat. Hát úgy, hogy mielőtt a mediációra sor kerül, erről mindig beszélünk, hogy ők ezt hogy élik meg, igénylik-e, hogy bevonjunk egy férfi mediátort, és akkor ezekben az esetekben azoknál a pároknál, akik azt mondják, hogy igen, nekik ez jó lenne, és segítene, és úgy éreznék, hogy ez mégiscsak jobb lenne, nem hárman ülnénk, hanem négyen, és ugyanolyan arányban lennének a férfinői szerepek. Van akkor... ilyen a gyakorlatodban? Ez elő szokott fordulni? Van. Igen? Van, és akkor kiegyensúlyozottabbnak érzik? Igen, és akkor négyen vagyunk, és akkor van lehetőség arra, hogy aki úgy érzi, hogy szívesebben nyílna meg egy adott témában egy férfi kollégának, akkor ő vele tudja. Neked célod egyébként, hogy kibékítsd a feleket? Nem, nekem mindig az a célom, amivel ők érkeznek, hogy ők szeretnének megoldani az életükben. Tehát, hogy itt ugye mielőtt bármilyen mediációs folyamatba belevágunk, itt tisztázzuk mindenkivel, hogy mi a célja ezzel az egésszel, hogy megkeresett minket, és akkor ugye attól függően haladunk abba az irányba. Tehát itt fontos, hogy az elején, és ugye itt sokszor van, hogy eltérő igények vannak, tehát egy válásnál is, hogy mondjuk az egyik válni szeretne, a másik meg még nem szeretne válni. Ilyenkor mi a helyzet? Hát az a helyzet, hogy két irányba nem tudunk menni, tehát az nem lehetséges, hogy egy megbeszélésen arról beszélünk, hogy most váljanak, de közben meg építsék vissza a kapcsolatot. Tehát nyilván ilyenkor addig kell a párost elsegíteni, hogy ők egy irányt meg tudjanak határozni. Még akkor is, hogyha van, amelyik nem biztos, hogy ebbe az irányba szeretne most menni, de el tudja fogadni a másiknak az igényét, és úgy dönt, hogy jó, akkor azt az utat, ahogy a magyar törvények alapján a bíróságoknak például az az álláspontja, hogyha az egyik fél válni akar, akkor mindenképpen el fogják választani őket, mert nincs lehetőség arra, hogy ugye mindkét fél igényeit figyelembe vegyék, és akkor ha a másik fél egyáltalán nem akar elválni, akkor is el fogják őket választani, mert az egyik azt mondja, hogy kérem szépen ez így nem működik, és hogyha nincs közös megegyezés, akkor is a bíró azt fogja mondani, hogy akkor szétválasztom őket. Igen, ez így van, és ugye sokszor ezért van, hogy aztán arról beszélgetünk, hogy egy picit ilyenkor, amikor olyan helyzet van, hogy az egyik válni akar, a másik nem, akkor valaki oltatlan kényszer pályára kerül egy picit, amit persze ők is éreznek, hiszen már bele van kényszerítve a helyzetbe, amit te mondtál, hogy ugye akkor is el fogják őket választani, és ugye én meg erre szoktam mondani, hogy hát igen, de hogy mindig csak abból tudunk dolgozni, ami van, tehát ha most éppen ezek a körülmények, és ha másik menni akar és válni akar, akkor ezzel akkor sem tud mit kezdeni, mert ő ebbe az irányba szeretne menni. Nyilván ilyenkor az a fél, aki mondjuk még nem feltétlenül szeretne válni, korlátozott a lehetőségé, hogy mit tehet. Tehát akkor vagy eldönti, hogy ő támogatja ezt a folyamatot, tehát úgy mondjuk, hogy nem ellenzi, tehát nyilván ő kifejezetten nem akarja, de nem ellenzi, és akkor eldönti, hogy akkor nézzük meg, hogy ebből a körülményekhez képest mit lehet kihozni. Mi alapján döntöd el, hogy annak a félnek az álláspontját teszed a magadévá,
aki el akar válni, és nem azért, aki nem akar elválni, és nem abba az irányba próbáld inkább elmozdítani a folyamatot, hogy jobb, ha mégis együtt maradnak. Én nem foglalok állást igazából, tehát nem teszem egyikük álláspontját sem magamével, hanem mindenkit meghallgatok, aki az ügyben érintett, és nyilván utána addig folynak ezek a megbeszélések, amíg el nem jutunk addig a pontig egyetlen, hogy eldöntsük, hogy akkor milyen irányba haladunk. Milyen szokott lenni a hangulat egyébként az ilyen megbeszéléseken? Nagyon nyomasztó? Nagyon feszült? Vagy hát érdekes veszélyes? Nekem az a tapasztalatom, hogy az elején, hát ugye megint attól függ, hogy a páros alaphangulata milyen, azért vannak, akik jobban tudnak maradni, ahol már lezárták magukba érzelmileg, és ez egy technikai kérdés, ott nyilván egy teljesen kultúrált hangulat van. Mindig ott van nehéz helyzet, meg feszültség, ahol még ez nagyon friss, nagyon érintett mindenki érzelmileg az ügyben, ott természetesen nincs jó hangulat az elején. De ez egy fél óra, én azt szoktam megfigyelni, tehát amíg ugye az izgalomban ők sem tudják, hogy mire számítanak, most hogy fogok ennyi időt eltölteni a másikkal egy asztalnál. Neked ezt moderálnod is kell? Azt ja, mondani, abszolút. Hogy most akkor légy szíves, te egy kicsit most erezd le a gőzt, és akkor hallgassuk meg a másik felet is? Persze, vagy? Igen, hát itt pont az a lényeg, hogy ugye amit ők otthon megélnek adott esetben a konyhában, vagy a nappali közepén egy-egy veszekedés, vagy vita kapcsán, hogy itt ugye nem azt élik meg, mert teljesen más a keret az egésznek, ugye más, hogy nem ketten vannak, hanem van ott valaki. Hát igen, de hát ez pont felveti azt a kérdést, hogyha legalább az egyik fél részéről, de akár lehet, hogy mind a két fél részéről, hogyha nem tudom, hetek, hónapok, vagy akár évek óta vitatkozunk, mindig zártonyra futunk, nem tudjuk megoldani a problémáinkat, akkor most miért bízunk meg egy harmadik emberben, aki totál idegen, semmit nem tud rólunk, nem ismer bennünket, nem ismeri a házasságunkat, a személyiségünket, a családunkat, a körülményeinket, akkor miért higgyük el neki, hogy ő viszont majd segíteni fog, és ez majd megoldást ad a problémánkra? Na, ez is nagyon jó kérdés, mert nagyon sokszor előkerül, és tényleg sokszor kis szkeptikusan ülnek be az ügyfelek, hogy hú, hát ő már annyiszor próbált beszélni a másikkal, és ez mindig tragédia volt, és hogy ő el se tudja képzelni, hogy itt 3 órát, nem, 3 percet sem. És érdekes, hogy a mediáció végén meg azért sokszor úgy állnak fel, hogy ez a visszajelzés, hogy hát ő ezt nem gondolta, hogy itt tudnak beszélgetni, és hogy még életükben nem beszélgettek ilyen jót. Szóval, hogy ez nagyon sokat számít. Hogy ez egy irányított folyamat, tehát én pontosan azért ülök ott, hogy azokat a témákat rendezzük, és tényleg azzal foglalkozzunk, amiket ők megjelölnek, hogy rendezni akarják, mert ugye otthon a konyhába, vagy a hálószobába, vagy a nappaliba, ugye amikor veszekszünk a másikkal, akkor általában mindig vannak egy ilyen veszekedési forgatókönyvek, amik ugyanúgy zajlanak le. Tehát pontosan ezt a pszichológusok játszmákként írják le, és nagyon sokan nem is tudatosítják magukban, mert mondjuk érzelmileg vagy értelmi intelligenciában, hát ugye nem rendelkeznek ezzel az eszköztárral, hogy tisztában legyenek azzal, hogy ők most benne vannak egy éves, vagy évtizedes, vagy akár évszázados, sok generációs játszmába, és nem azt mondják, amit mondani szeretnének, hanem egyszer, amit a szerep rájuk kényszerít, mert már a nagyanyja, meg a nagyapja is ugyanígy veszekedett egymással. És akkor ezt kell megtörni, ebből kell kitörni, gondolom én, hogy ebből kell valahogy kihozni őket. Igen, a kényszerpályákról. Ilyenkor ugye az már önmagában egy másik szituáció, hogy nem otthon vannak, tehát nem a megszokott környezetben. Ez már segítség. Hát ez egy másik szituáció, hiszen én sem úgy viselkedek mondjuk a postán sorba állva, mint otthon a konyhában. Tehát ez abszolút hat rájuk, másrészt pedig, hogy ott van a mediátor, tehát ott ülök én egy számukra idegen, vagy persze, ha találkoztunk előtte, akkor is valaki, aki előtt azért valamilyen szinten viselkedni kell, még akkor is, ha otthon nem így szoktam viselkedni. Másrészt meg pontosan én azért ülök ott, hogy ne engedjem, hogy ezek a játszmák bekapcsoljanak úgymond, ami otthon félreviszi az egész beszélgetést. Tehát, hogy itt ezen dolgozunk, hogy igenis mindenki végig tudja mondani, mert ez sok helyen probléma, hogy ugye otthon nagyon sokszor. Hogy nem hagyják egymást kibeszélni. Igen, mert van, aki 10 év alatt nem tudta elmondani, hogy mit szeretne, és mit hallják először, és döbbenten ül, és mondja, hogy hát ő ezt nem is tudta, hogy a másik ezt gondolja. És persze, hogy nem tudta, mert nem hagyta, valaki, hogy elmondja. Vagy pedig ő neki mondjuk az a saját védekezési stratégiája, hogyha én meghallok egy mondatot, ami nekem nem tetszik, én felállok és kimegyek a helyiségbe. Na most innentől kezdve én nem fogom megtudni, hogy 5 perc múlva milyen információt hallottam volna meg. Aha. Persze ez nehéz, tehát én megértem, hogy nyilván ha támadó dolgokat hallok, akkor ezt nem akarom végighallgatni, de hogy vannak dolgok, amit meg muszáj rendezni, és arról azt meg muszáj megbeszélni.
Szerinted alapvetően mind múlik, hogy meg tudjanak egyezni a felek? Tudom, hogy ez így túl általános kérdés, de lehet, hogy van egy ilyen mindent nyitó kulcs. Nem, hát azért azt kell, hogy mondjam, hogy ez valaki tudná, akkor az biztos már híre ment volna a világban. Nyilván nincsenek, mert minden ügy eseti, tehát én nálam sincs ott a csodaszer, nincs varázspálcám, semmi ilyesmi nincs, tehát itt igazából arra kell, hogy rájöjjenek a felek, hogy itt magukon úgy tudnak segíteni, ha együttműködnek, és ehhez jó, ha külső segítséget vesznek igénybe, mert sokszor ez ugye magától nem működik. És hát rá kell, hogy jöjjenek, hogy együtt mindig jobban tudnak előrébb haladni, mint külön-külön, vagy egy szembenállás során. Körvonalazható-e olyan konkrét, de ugyanakkor általános okok, amelyek arra viszik az együttélő feleket, partnereket, házas párokat, hogy több éves, vagy akár több évtizedes együttélés után, amelynek során, még ha esetleg voltak is olyan szakaszai, amikor mondjuk nem éltek együtt, de mégis közös, valamilyen anyagi és érzelmi közösségben élnek egymással, ami ráveszi őket, hogy hosszantartó, akár több éves pereskedésbe fogjanak egymással. Hát itt sok minden lehet, ami befolyásolja őket. Ugye ilyenkor nagy kérdés, hogy amikor felmerül a probléma az elején, akkor annak hogy lesz folytatása? Tehát, hogy ők esetleg érzik, hogy valami nem stimmel a kapcsolatban, akkor elkezdenek vele foglalkozni, akkor elmennek egy pszichológushoz, vagy elmennek egy mediátorhoz, vagy utána, amikor látják, hogy válás lesz, akkor megint csak milyen irányba indulnak el, vagy esetleg rögtön abba az irányba mennek, hogy nem, itt mindenképpen külön, fel kell vértezni magunkat, lássuk, hogy a jog szerint mi jár, és akkor kard ki kard. Mert ugye, ha ebben a szellemben kezdik, vagy vágnak neki ennek a folyamatnak, akkor nyilván ez azt vonja maga után a későbbiekbe is, hogy beáll ez az állóháborús helyzet, amit szoktunk mondani, és onnan meg már nagyon nehéz kikeveredni. Tehát ilyenkor jellemzően azért a sérelmek. Tehát, hogy én amikkel találkozom, mert sokszor van, hogy úgy jönnek, hogy már bíróságon több éve megy a per, és ott ugye már kiemelten nehéz az ilyen felekkel dolgozni, mert már borzalmasan sok a sérelem. Tehát akkor már nem csak az együttélés sérelme, hanem a tárgyaláson, hogy elhangzott, és hogy ezt mondtad, és hogy ezt kaptam a beadványba, és hogy ez borzasztó, és hogy ez igazságtalan, és hogy ez soha nem is történt meg. Tehát, hogy ott már annyi plusz sérelem rakódik, hogy ott tényleg nagyon nehéz. Pláne, aki hajlamos erre, hogy akár több évtizedes sérelmeket megőrizzen az emlékezetében, és azt rendszerint, vagy rendszeresen a másiknak a fejére olvassa. Igen. Azt azért nehéz feloldani ezeket, nem? Nehéz, de például ugye a megbeszéléseken pont ez az, amire azt gondolom, hogy a mediátorok kiemelten figyelnek, hogy nem megyünk ehhez vissza. Tehát tényleg persze be lehet hozni dolgokat, amik fontosabbak az ügy szempontjából, meg tudnom kell, hogy a másiknak mi az, ami nagyon, nagyon fontos, és hogy akkor azon próbáljunk eleget tenni, hogy lépjünk egyről a kettőre, de valóban, ami 10 évvel ezelőtt történt, és már úgysem tud rajta változtatni, nyilván azon nem lehet órákat, vagy heteket eltölteni annak a megoldásával, mert valószínűleg nem fog megoldani, tehát akkor ilyenkor szokott az jönni, hogy akkor lássuk, hogy ezt hogyan lehetne feloldani, és akkor ők mit tudnak elképzelni. Tehát ilyenkor esetleg érdemes bevonni egy pszichológust, vagy bármilyen segítséget, ami nekik segít abban, hogy menet közben, miközben válnak, az egyéb sérelmeiket fel tudják dolgozni. Mi az általános tapasztalatod, milyen szájízzel, milyen eredménnyel szoktak felállni? Mit szoktak mondani a párok, amikor felállnak egy mediáció után az asztaltól? Hát ezt, amit már említettem, ezt nagyon sokszor hallom, hogy ők nem gondolták volna, hogy ilyen jót fognak beszélgetni. Meglepődnek azon, hogy veszekedés, minősítés, értegetés nélkül lehet órákon keresztül beszélgetni a másikkal, és ráadásul úgy, hogy érdemi információcsere történik. Úgyhogy ez az egyik, amit ki szoktak emelni, hogy ez nagyon jó. Hát annak különösen örülnek, hogyha megegyeznek, mert sokszor ezt is elmondják, hogy hát ez 2 évvel ezelőtt kellett volna, vagy 5 évvel ezelőtt kellett volna, vagy nem is értik, hogy miért váltak ezzel eddig. Úgyhogy jellemzően ez nagyon-nagyon jó érzés, mikor le tudnak zárni egy hosszú hónapok vagy évek óta függőben lévő helyzetet, mert hogy ezt is mindig elmondják, hogy ez a legborzasztóbb az egészben, hogy ugye nem tudják soha, hogy mi, hogy fog lezáródni, hogy fog megoldódni ez az adott helyzet, és ezeket a függő helyzeteket nagyon-nagyon nehezen viseli mindenki. Dorka, nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést. Én magam is rengeteget tanultam ebből, és remélem, hogy a nézőink is nagyon sokat tanultak ebből. Senkinek nem kívánjuk, hogy ilyen helyzetbe kerüljön,
de ha mégis eldöntötte, hogy válni fog, akkor kérje egy szakember segítségét, és fordulja a mediátorhoz. Azt hiszem, hogy ennél jobb zárszót nem lehet mondani. Köszönöm szépen, hogy itt lehettem. Én is nagyon köszönöm, hogy eljöttél a stúdióba. Nézőinktől pedig elbúcsúzunk, megköszönjük figyelmüket, várjuk Önöket a képernyők előtt továbbra is. További szép napot kívánunk, a viszontlátásra!